Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Sziasztok, itt vagyunk ismét. Két olyan autó áll mögöttünk, amiknek semmi köze nincsen egymáshoz, de egyébként lehet, hogy valami van, majd Csabi valami okosságot mond. Az Infinitivel fogunk kezdeni, ami egy viszonylag modernebb jármű, aztán pedig rátérünk egy olyan C Mercedesre, amiről mindig csak az a fontos, hogy az AMG után meg a C után melyik két szám van, fogalmam nincs, de majd ezt elmondják a fiúk. Infinitivel kezdünk. Csabi, mit kell erről tudni, erről a kicsi SUV-nak számító valamiről? Igen, azért mondtam, hogy ez majdnem két Mercedes, ilyen másfél, mert ugye ebbe a hajtáslánc, kompletten a motorváltó, négykerékhajtás, az elvileg Mercedes termék, tehát abból van átvéve az Infinitybe, úgyhogy végül is, ha úgy nézzük, csak a bódéja más. Ennyi. Igen. Amúgy Nissan. Amúgy Nissan. Egyébként Renault. Igen. Na mindegy. Veledek azért könnyű. 2 literes benzines turbó, összkerékhajtás, 7 fokozatú Mercedes automata váltó, úgyhogy ezt tudja, kicsit emelt hasmagasság, úgyhogy ilyen jellegűvel nem nagyon rémlik, hogy mentünk volna szerintem. Én már nem merek semmit mondani, 400 autó környékén biztos, hogy volt valami hasonló. Infinity volt, arra Jani emlékszik. Igen. János. Kiderült kétszer is a múltkor. Tényleg? Aha, tudod, annak nem értettük a köridejét. Ja igen, tényleg. Jó, a téli meg nyári gumi vagy igen. valami. Ó, te jóisten. Neked milyen kapcsolódásod van ehhez a járműhöz, Jánosom? Amit most látsz. Tehát, hogy Igen, semmilyen... ennyi. Nem, hanem mi mostanában ugye nem hoztunk el Infinity tesztautókat, mert nem is nagyon volt. Ugye ez a QX30, ez egy újdonság egyébként. Remélem, hogy azért jó fog menni, meg legalább a szabadidő autó listában valami jó helyre befér. Azért 2 liter turbó legalább úgy biztos egy haladós. Úgyhogy remélem. A gumi is jónak néz ki rajta. 3 éves, 40 000 kilométer, hogy éppen be van járatva. Ezt mostanában azért mondjuk, mert ugye itt a 290 000 kilométer sem ritka, azért elmondjuk, hogy 40. Hát itt is lesz egy 250 fölötti, úgyhogy... Hoppá. Na tessék, ennyi. Játsszuk le, hogy akkor kikezd az Infinityvel. Kicsorbutás. Most nem jó. Megyek én. Menjél. Olyan jó. Menjél, melegítsd meg a járművet. Bizalomgerjesztő. Bizalomgerjesztő a rendezvény. Az összkerékhajtás dolgozik. Hangja akkora nem volt, de elindult. Nagyon szépen. Az nem tudom. Az nem. A sikánon nagyon szépen ment át. Figyelj, nem billeg. És nem billeg, nem. De a gumi az cserébe az dolgozik. hogy sír és üvölt. De nem billeg. Kicsit maga alá dönti a kerekét sajnos. Ezt lehet, hogy még a 123-as Mercitől örökölte, nem? Mikor befordítod a kereket és így eldől. Erre gondoltam. Bunkó módon, de pont erre gondoltam. Jól néz ki, én azt hittem jó. Lágyabb. Én is azt gondoltam, hogy lágyabb lesz, de nagyon szépen mozog az úton. Cserébe azért a súlya az érezhető, hogy a kanyarokban azért nehézkes a mozgás. Ez az 52, ez kinéz innen kívülről nekem. Bízunk benne. Igen. Én azt mondom, hogy neked ez már lesz melegítve. Könnyen lehet. Ezt marha nehéz kiszámolni, hogy először vagy másodszor jó menni. Igen. Na halljuk. Első köre 50,993. Hoppá. Összidő 1 perc 36,495. Konkrétan 1000-del még egy 2012-es Camarót is megmutat. De hát figyelj, ilyen V60 hibrid, meg a nem olyan régen tesztelt... A Kodiaq keresnél is jobb. Igen, meg az X545e mögött van századokkal. Hogy azért az
Na, Van egy kis illatanyag is, érkezett. Macy legjobb rallyautós ideje, Integra Typer. Igen, azért a gumi teszi. Igen? Igen. Aha. János, sokkal jobb eredmény született, mint amire számítottunk, mert 52-t vártunk volna, de 50,993 az 1000-del jobb egyébként, mint egy 2012-es Camaro, de ilyen V60 hibrid, és a nem olyan régen tesztelt általad külön és igen szeretett X545E környékén is van századokkal. Egész jó volt a futóműve, azt néztük, hogy nem halad, de legalább jól fordul. Igen, nagyon ilyen összhangban van igazából az autó minden eleme egymással. Egy kicsit billeg, és azt éreztem, hogy gyűri maga alá az első gumit. Az látszik. Ezt láttuk kívülről is, hogy... És emiatt egy másik körben már próbáltam egy picit kevesebb kormánymozdulattal menni. Tehát pont amit én szeretek, ezt a nagyon direkt bekormányzást, azt nem szereti az autó. De viszont nagyon kellemesen mozog szerintem. Tehát, hogy szabadidő autó létére meg főleg ilyen nagyon szép az átmenet, a féktáv, meg a bekanyarodás, tehát hogy tényleg ilyen igazából lehetne erősebb, meg el lehet ez mindent mondani, de szerintem az is pont az a kellemes szint. Tehát ha ide versenypára kevés természetesen, de utcán szerintem ezzel tök jól lehet járni. Hát az időeredmény azt mutatja, hogy ide is jó. Kívülről nagyon jól nézett. Azért, tehát, hogy, és ugye a lágy maga az érzés, egy picivel lágyabb, de olyan jól átmegy mindenen. Nekem ilyen nagyon kellemes összhangban volt az egész. Furcsa benne ezek a csomó Mercedes-es kezelőelem. Csabi, megnézzük még mit tud. Fia, azt kell mondanom, hogy nagyon jó autókat. Hát konkrétan az M35 hibridnél másodikra, tehát amikor elméletileg a jobbat mente, annál csak 1,5 lassabb. Szerintem benne van, mert Csabinak a finomabb vezetési stílusa az azért kijön egy ilyen autón. Kíváncsi vagyok, hogy tud-e gyorsabb lenni. Szerintem biztos, mert ő finomabban vezet, mint én. Azt mondod? Aha. És számított ennél? Igen, mert az elején én nagyon bekormányoztam, és ugye leízél. Majd itt meglátod közelben, hogy hiába alapvetően tényleg, hogy ha be akarsz fordulni, akkor maga alá fordítja a kereket. Ott számít egyébként, hogy milyen jó az autó, hogy átmész a sikánon, és ugye gyorsan be akarsz fordulni balra. Ezzel olyan kellemesen egyensúlyba befordult. Majd nézd meg most a kereket. Látod? Jó, de ő akkor is finomabban csinálja. Oda olyan nagyon szépen bele. Elég rendületesen be lehet oda haladni az új körbe, igen. Emelgeti a hátsó kereket. Szerintem nem tud megverni, de kíváncsi vagyok. Első kör 51,682. Összidő 1 perc 37,666. 51-600-zal egy picit kikaptál, de kíváncsiak vagyunk a véleményedre, hogy milyen volt a szituáció. Kicsit valószínűleg én is túlerőltettem, mert annyira... A második körben látszott is. Igen, annyira finoman kéne inkább vele menni, még ennél is. Úgyhogy próbáltam azt úgy megérezni, de nehéz azt az összhangot, hogy azért a lendületet átvidd, de ne erőltes túl. Úgyhogy valószínűleg ezen billegtem, hogy hol túl sok, hol túl kevés. Úgyhogy, de egyébként tényleg tök jó harmónia van az autóban, úgyhogy ezzel könnyű ezt a tempót autózni igazándiból. Értem ez alatt, hogy tényleg váltója is úgy jól működget, a motorja is nagyon szép, egyenletes, úgyhogy
Nekem tetszett kifejezetten. Tök jó. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Térjünk át a másik autónkra, ami egy picit régebbi jármű, és annyit tudok róla, hogy CAMG. János, kicsit a tudásomat frissítsd, hogy... 32. 32? igen. Ugye ez a V6 kompresszor, ugye 3.2-es V6 kompresszor. Az nagyon furcsa sztoria van az autónak, ugyanis a tulajs rá C volt, majd eladta egy haverjának, majd most 3 hónapja visszavette, és utána elkezdte újra rendbe szedni, mert hogy voltak vele gondok. Lelakták? Hát úgy nem annyit költöttek rá, vagy nem tudom, nem foglalkoztak vele annyit, mint amennyit kellett volna, hogy ezért egy ilyen autóval kell foglalkozni. És az a szomorú tény van, hogy ugye úgy volt, hogy később jön forgatásra, úgyhogy ma délelőttre volt időpontja a gumishoz, úgyhogy most a régi gumiával fogunk menni. Egy cserébe azt mondta, hogy csak annyi mintát hagyjunk rá, hogy még vissza tudjon menni Budapestig. Ennyi. Száraz időben. Igen. Száraz időben a slick is jó. Ugye talán a nézők nem tudják, hogy ez a C32 AMG az ugye 354 lóerős. Még én sem, csak a nézők. Igen, pontosan. Én se tudom. Ja, jó. Na mindegy, szóval abban az időben ez sok volt, manapság már ugye egy C-AMG is nagyjából a világháború. És annól még ilyennel volt a Mercedesnek, ha emlékszel, ilyen vezetéstechnikai programja Tökölön, ott találkoztunk kb. Először. Ilyenekkel volt? Aha, az még ilyenekkel volt. Hát ez 2001, nem? Vagy 2002 volt az a program. Na, de azt hiszem az autó az 2003-ban volt, mert ugye utána lett, hogy versenyezhettem. Akkor még az Engő Zoli mercizett, és akkor kim voltak a Clio kupások, én meg akkor még csak szerettem volna azt a kupába menni. Aztán eljött az is. Az is. Csabi, neked van valami ilyen korabeli AMG élményed? Nem, akkor még más volt a Vagy világ. ha igen, már elfelejtettem. Már kivakuszták. Igen. Hát igazából a túlzott alkoholfogyasztás egyik mellékterméke. Mellékhatása. Na játsszuk le, hogy akkor kimegy az AMG-vel. Na, Megyek én? menj, melegítsd meg jól. Jó. Megállít, és Melegítsd meg jól. Jó. Jó, rövid a váltásidő. Pedig ezekben még volt olyan, hogy nagyot rúg egyből, kettőből. Aha. Azt kell mondanom, hogy mozog a hátulja, János. Tehát bármi történjék. Azt lekörzőzte végig, igen. Jó van. Azt hiszem eddig tartott, hogy az időért megyünk. Nekem kell normálisan körbe menni? Hát majdnem biztos. Az a baj, én vagyok a kevésbé normális. Igen. Új. Úgy mondanám, hogy keressük még az aszfaltot? De próbál viselkedni. Nem, próbál kultúráltan viselkedni, csak hát nyilván a technika nem engedi. Hú, az a váltóval küzd! Az ide-oda kapcsolgatóval. Jól néz ki ez a kocsi. Miért nem csináltak ebből összkerekest? Nehéz lett volna. Összkerekes, csak szerintem C-ből nem volt. Vagy a 32-ből nem volt. A váltó itt a nehézség. Igen, felváltogat? Felváltogat csúszás közben. Ide-oda kapcsolgat, óriási. Na halljuk! Első ideje 51,665, összidő 1:37,427-es.
Egy első körön majdnem ugyanannyit ment, mint a Infinity-vel. Nem az a nagyobbik baj, hanem pont a Celica 1.8 TS mögött vagyunk, és a Primera GT előtt, tehát oda közé ékelődött be. Korba egyébként. Hát igen, a Primera azért még 10 évvel odébb van. Olyan igazi taxis nézése van benne, nem? Várjál, nyomom az órát. Taxi órát. Jól áll. Jól? Jól. Ilyen boltba szaladgálós? Csak szerintem a Porsche klubos barátaidból kiment Fele most. hazament? Figyelj már, 51600, tehát így a Celica 1.8 TS, meg Nissan Primera GT, meg Hyundai Veloster Turbo, meg ilyenek. Úgy mondanám, hogy mintha kicsit nehézkes lett volna a váltóval való küzdelmed. Én hagytam, hogy csináljon, amit akar. Ez volt a baj? Hát nem tudom egyébként, ugye, tehát mindig egy másodperccel legalább hamarabb adják gázt, mint hogy szeretné bármit. Aha. És akkor utána gondolkozik, akkor visszadob egyet, és akkor hirtelen elindul. Azt láttuk itt a... Cserébe, amíg nem gáz, vált föl, gáz, addig gáz. nagyon szépen lehetett körzözni vele. Hát igen, tehát tapadása nem sok van. De egyébként nagyon kis mókás, viszont a futómű is ilyen teljes zacskó, tehát hogy a múltkori Celicához képest ezen ez a futás teljesítmény azért nagyobb nyomokat hagyott már, tehát őt már jobban Ezért vette vissza a megharabdálta. srác is, hogy újra talpra állítsa majd. Igen, hát ő egy picit fáradtabb most, úgyhogy, de megy egyébként, csinálja a dolgát, hát érezhető, hogy azért ez az elektronika, meg a váltó, meg minden azért az még szűk 20 éves technológia, de móka, jó móka volt. János, az illatot vidd arrébb. Jó, nem tetszik? Hát de, nagyon jó, csak jön belőle. Tudod, annyira maradjon meg, hogy haza tudjon menni vele a tulaj, tudod? Ja, nincs semmi bajom. Ez nem egy precíziós műszer azért. Ez még nem. Hát, nem. De tény, hogy ezek a gumik már láttak szebb napokat. Láttak szebb napokat. De megharagdálta valami. A váltó, tehát olyan szépen pörögne, meg csinálna a Igen. dolgát, és aztán ilyen... Betonpul. Igen. De ez még a jó 5 fokozatú, Igen. szerintem. Maximum. Cserébe sokkal kevésbé mozog már neki rögtön a hátulja, mint neked. Adtam neki egy kis hőt, Igen. és hőkezelés jött neki. Hozzátéve, hogy nem is nagyon erőltettem a precizitást jelen Láttam. esetben. Gondoltam a kedves nézőkre is. Jani már az első köröd közepén mondta, hogy most nekem kell jól mennem, meg pontosan. Nem Tudod, muszáj. ilyen kisfiúknak elvették a játékát. De nézzek, próbálkozik rendesen viselkedni. Ott vannak ilyen váltásbeli. Igen, Fölvált, levált, pedig meggondolja. azért szépen a lendületből milyen jól Nagyon szépen elhúzta. kijön. Abszolút, abszolút. Szerintem a maga idejében ez egy iszonyat jó kocsi lehetett. Abszolút. Főleg így kombiba. Gondolod, még pakolni is lehetett vele, Igen. és ugyanúgy gyorsan tudtál vele járni. Egyébként ez olyan érdekes, hogy különböző gyártók mit preferálnak így sportmodellnek. Ugye a Mercinél AMG-ből van kombi is, meg szedán is, de például az Audi, az RS modellek jellemzően például az A6 és A4 is az általában inkább a kombi, bár mondjuk A4-ből van szedán. A4 RS6-ból is RS. volt egy darabig, Igen. de inkább a kombi. BMW-nél viszont ugye kombi nem is volt. Vagy hát nagyon-nagyon kevés. Még az M5-ből. Igen. De egyébként, elmúlt. Első egyébként kör semmi. 51,137-es, összidő 1:36,657. Akkor egy picit azért tudott javítani. Na, hát a hőkezelés, A látod? hőkezelés sokat megsegítette, igen. Kérlek szépen, azt tudjuk mondani, hogy az Infinityhez képest, ha már ilyen nagyon pontos összehasonlítást szeretnék Jó. adni, onnan nem egész másfél tizedre van elmaradva. Hoppá! Tehát, hogy az, Abszolút pariba vannak. ugye? De kérlek szépen Macy rally autója mögött van, és küszködik ilyen Insignia 2 liter turbo. Hát de korosztályából ott az Integra Type R, Ott, igen. Igen. ami egy picit idősebb. Megver de- Dodge Challenger-t például, meg tehát nem olyan rossz. na. Javítottál János, 51,137, Tessék. amivel az Infinityhez képest másfél tizedre jöttél föl, tehát másfél tizeddel vagy mögötte, és csodálatos olajillatot hoztál magaddal.
Inkább ilyen mindenféle. Ez így az összeérés? Szerintem az a kuplung inkább, vagy kuplung, hát automata váltónak. Milyen volt az élmény, mert hogy azt láttuk, hogy tudták kulturáltabban viselkedni, mint a Csabi. Igen, de én nagyon élveztem ezt, hogy a bármelyik kanyarba bármerre válthat. Tehát igen. Kanyar kiáradva is, fel is, meg le is. Tehát, nincs előre megtervezett módja. Tehát, hogy ez ilyen nagyon vicces kombináció, és valami tényleg ott a legrosszabb, tehát ott rálépsz a gázra, és ideig nem történik semmi. És de még itt a legrosszabb, tehát kigyorsítasz gyönyörűen keresztbe, igen. Fölvált, betorpul, visszavált, hát igen, majd megint fölvált, és ezt mind az egyenesbe végig tudja csinálni. Igen. De mondom, ott volt, hogy nagyon sokat késett. Tehát, hogy ott majdnem eljutottam eddig a kanyarig, amikor ez csak felváltott, úgyhogy nekem nem tudom, én ezt élveztem. Ugye én ezt az autót vezettem anno 2002-ben, úgyhogy minden stimmelt. Azért ugye egy nagyon jó autó volt. Hát most azért tényleg egy kicsit úgy lágy is, automata váltó kicsit úgy összezavarodott, a Covid kifogott rajta, lehet elkapta a vírust. Úgyhogy, de szerintem ha rendbe rakják, ez egy tök jó autó lesz, meg egy jó gumival. Ahhoz képest, hogy azt gondoltuk, hogy nincs semmi összefüggés, az összefüggés az a közel ugyanaz az idő. Igen. Az Infinitivel Jani rajtol jobban, és 0,67 G-s gyorsulás mellett 4,548 ezred másodperc alatt el is éri a 60-as tempót. A két pilóta között egyébként nem volt lényegi különbség a rajtnál. Csabi lassabban veszi be az első kanyarokat, és hátránya egészen az egyenesig megmarad. Nála mérjük egyébként a magasabb maximális oldalgyorsulást, ami 1,21 G. Ez alapvetően igen jó értéknek számít, de ne felejtsük el, hogy egy nehéz, magas súlypontú autóról beszélgetünk. A célegyenest mindkét pilóta 90 km/h alatti sebességgel kezdi, a végsebesség azonban Janinál realizálódik 114,48 km/h-val. A második körön Janinak vannak jobb kanyarsebességei, nem hiába, látszik, hogy szabadidőautókkal ő mindig kényelmesebben utazik a pályán. Csabié a jobb rajta Mercedes-szel, és Jani alatt később is lényegesen lassabban akar gyorsulni a kocsi. Míg Csabi 106 km/h gyorsul az első féktáv előtt, Jani mindössze 80-ig tud. Természetesen így Csabi a jobbik 0-60-as időnk, ami 3,239 ezred másodperc. Az ezt követő kanyarokban Jani begyorsul, és már át is veszi a vezetést. Ettől fogva az egész körön át gyorsabb. Érdekes, hogy Jani lényegesen előbb tud elkezdeni gyorsítani az egyenesre, mégis Csabi éri el a maximális sebességünket 116,99 km/h-val. A második kört szintén Jani kezdi gyorsabban, és 110 km/h fölött fordulgat az első kanyarokban. A maximális gyorsulásuk 0,68 G, a maximális lassulási értékünk pedig 1,2 G. Minden értékünk elmarad az Infinity-nél mértektől. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Instán, Facebookon és YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.